Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el nektek az a személy, akire gondoltok. Mi az, amiről jó lenne tudni, de nem beszél róla. Vagy nem tud, vagy nem akar, vagy nincs lehetősége, vagy ő maga sem tudja, hogy mi történik. Bármelyik variáció lehetséges. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyából 3 lapot kérek. És akkor már nézzük is, hogy az első kártya alapján mi az, amiről ő nem beszél, nem mond el. Mit nem mond el? Az első, a második és a harmadik. Megnézzük a másik kártyával. Mi az, amit ő nem mond el? De nem ártana, ha tudnánk. És a harmadik kártya pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, az pedig arról szól, hogy hát ha tudna beszélni, vagy lenne hozzá ereje, bátorsága, lehetősége, akkor ezt mégis elmondaná. És ezt is. No, meg ezt is elmondaná. Jó. Hát akkor ezek azok, amiről beszél, illetve beszélne, illetve nem beszél. Az első pakliból kijött a botok királya, a botok lovagja és az igazság lapja, a 11-es nagy arkánum. Hát érdekes ez, hogy a botok királya és a botok lovagja, mert a botok királya ugye ő egy olyan személyt jelöl, aki határozottan tudja, hogy mit akar, sőt azért képes cselekedni is, és tehát ő cselekvőképes, benne ott van a tűz, ott van a lendület, nagyon is tudja, hogy hogyan érje el a célját, és ezért ő tetrekész és teszi a dolgát. Ezzel szemben a botok lovagja, hát ő hasonlít már a királyra, de ő hajlamos megfutamodni. Hajlamos arra, hogy neki indul a dolgoknak, aztán gyorsan meg is gondolja magát, vagy ha megkapja egyszer egy kicsit a jóból, például így a szenvedély terén, akkor fogja magát, aztán elvágtat, és jön legközelebb, amikor ő neki erre szüksége van, de olyan, mintha itt utolérni az igazság. Méghozzá nem a te igazságod meg az én igazságom, hanem az égiek igazsága, ami azt jelenti itt jelen esetben, hogy ő neki a tetteit a föntiek mérlegre teszik, és megnézik azt, hogy ő kivel mit csinál. Tehát hogy viselkedik a környezetében, hogy viselkedik veled, hogy viselkedik másokkal, és olyan, mintha így az óra alá dörgölnék, hogy hello, hello, hát te mit csinálsz? Miért kell ezt csinálni? Miért nem tudsz a másikra tekintettel lenni? És hogy miből gondolom ezt, hogy ő vele ezt csinálják? Hát itt középen a kardok 9-ese van, ami álmatlan éjszakákat jelöl leginkább, de sok-sok fejtörést, fejfájást is jelent. Márpedig, ha minden nagyon szépen és jól menne, itt a botok királya és a botok lovagja környékén, és az igazság sem ellene állna, akkor nem a kardok 9-ese lenne ott a középső lap, hanem valami sokkal szebb. De hát az van, a kardok 9-ese, ami, mint mondtam, az hát nagyon nehéz szituációt mutat, sőt, 2 oldalán egy-egy nagy arkánum, a kiegyenlítődés és az uralkodó nő.
És ez alapján én azt mondanám, hogy van az életében valaki, aki hát nem könnyíti meg az életét, bármennyire is az uralkodónő az egy nagyon bőséget hozó, bőséget teremtő nő, de ha neki ettől fejfájása van, hogy a kiegyenlítődés és az uralkodónő között van itt a kardok 9-ese, akkor nem gondolom, hogy az ő uralkodó nője az ilyen szeplőtelen lenne, és csak jót hozna a számára. Sokkal inkább lehet ez például egy olyan személy, aki uralja az ő életét, és a kiegyenlítődés így az igazsággal, lapjával együtt, az számomra azt mutatja, hogy amit mondtam, hogy ő neki most szembesülnie kell a tetteivel, az, hogy ő hogyan éli meg a mindennapjait, az uralkodónővel szemben is, meg egyébként mindenki mással szemben, és a kiegyenlítődés pedig azt jelenti, hogy kölcsönkenyér visszajár, hogy meglátja azokat a hibákat, amiket ő másokkal szemben elkövetett, vagyis az igazság lapja itt most egy nagyon éles, nagyon tiszta tükröt tart neki, és arra készteti őt, hogy nézzen már szemben magával, nézze már meg, hogy mit csinál, milyen az élete. Tényleg így akar ő mindenkivel bánni, tényleg így akar ő, mondhatnánk így a történelembe, a család történetébe bevonulni, hogy ő így viselkedett, meg úgy viselkedett ezzel, azzal, amazzal. Tehát itt arról van szó, hogy ő neki bizony megmutatják egy külső személy szemével láttatják őt, és így kell neki magával szembenéznie. Ez a külső személy lehetsz te is, aki nem biztos, hogy kell, hogy elmondd, hogy te milyennek látod őt, hanem ő magát látja a te tükrödben. Például, ha te nagyon tiszta, kedves, szeretetteljes személy vagy, és ő meg hát mondjuk nem teljesen ilyen, akkor amikor látja a te életedet, látja a te motivációidat, a háttérszándékaidat, a cselekedeteidet, és ezzel hasonlítja össze az ő saját tetteit, a saját motivációit, indítatását, akkor ez a fajta tükör az, amit az igazság lapja megmutat neki, és így látja meg a különbséget, hogy ő lehet, hogy korábban azt gondolta, hogy az ő szándékai jók és tiszták és nemesek, és miközben ebben a tévképzetben élt, most találkozott valakivel, lehetsz te is, de bárki más is lehetséges, aki megmutatja, hogy hát ez nem egészen úgy néz ki kívülről, mint ahogy ezt te belülről gondoltad, és most ezen kell neki keresztül mennie, és ez a kiegyenlítődés, ez az isteni gondviselésnek a segítségét is jelenti, hogy nem csak érzésekben kell ő neki egyensúlyba kerülnie magával, hanem az is, hogy mit gondolt ő korábban magáról, és mi a valóság, vagy mit látnak mások róla, és ennek az egyensúlyba hozása, a kiegyenlítődését is jelenti itt ez a nagy arkánum, és az uralkodó nő is lehet az a személy, aki tud neki tükröt mutatni, de mondom, lehetséges, hogy ez egy olyan személy, aki eddig mondjuk nem engedte neki ezt a tükröt meglátni, vagy eltakarta a tükröt, hogy ő ragyogjon.
mert az uralkodónőnek is nem csak szuper jó pozitív tulajdonságai vannak, mert ha pozitívak, akkor szuper jók, tényleg, azért megvannak neki a negatív oldala is, hogyha ő például túlzásba viszi ezt a gondoskodást, ha túlzásba viszi a bőségteremtést, akkor ő bizony ezt tudja úgy csinálni, hogy nagyon uralkodik. És tényleg így értem, hogy leuralja a környezetét, leural mindenkit, de ezt megteheti úgy is, hogy szavakkal, tehát hogy csípős nyelvvel uralja a környezetét, vagy úgy uralhatja le egy uralkodónő például egy másik személyt, vagy egy gyermekét is, hogy nem hagyja őket felnőni, nem hagyja szóhoz jutni, de tiszta jó szándékból is csináljuk ezt, amikor azt mondjuk, hogy jó, hagyja csak, majd én megcsinálom, ó, hagyja csak, majd én megcsinálom, és ezzel eljuttatja oda a másikat, hogy egyszerűen azt mondja a másik, hogy jó, hát akkor nekem ez nem dolgom, úgy látszik ezt ő magának akarja mindig. Aztán nagyon gyakran egyébként ilyenkor el szoktak jutni az uralkodónők egy idő után arra, hogy de hát miért nem csinálja, miért mindig én csinálom, és eszünkbe sem jut, amikor így viselkedünk, hogy mi szoktattuk le róla, hogy a másik az megtegye. És például, ha jön egy valaki, új személy az életébe, a munkáhelyén, vagy bárhol máshol, akkor bizony erre is rá tud jönni, hogy ja, hát ugye az uralkodónő, amit átvett feladatot, az nem is az ő dolga lenne, és én hagytam, hogy ő csinálja. Tehát, hogy ilyen szembesítéseket is tud az igazság energiája az életébe hozni. És ha ezt éli meg, akkor nem csodálom, hogy erről nem beszél, mert egyrészt nem is biztos, hogy ilyen 100%-osan a tudatában van ennek, amiről beszéltem. Sokkal inkább, mint ahogy mondtam az előbb példaként, azt látja, hogy te hogyan, vagy a másik hogyan viselkedik, és ezzel szemben ő hogy viselkedett, és akkor ezzel így elmorfondírozik, ami persze nem jelent örömet számára, hiszen szembesül magával, hogy óha, hogy viselkedtem, és ez a legnehezebb feladat, hogy szembesülünk magunkkal, amikor nem jól, amikor nem helyesen viselkedtünk, vagy úgy ítéljük meg, hogy nem helyesen viselkedtünk, egyébként mindig helyesen viselkedtünk, ahogyan éppen akkor tudtuk, csak ezt hajlamosak vagyunk, ezt is, mint minden mást minősíteni, bírálni magunkat is, másokat is, és ez is jó lenne, hogyha itt a kiegyenlítődés lapjával, a mértékletesség lapjával mértékletesen bírálgatnánk másokat és magunkat is, és nem szükséges, egyáltalán nem visz előbbre, hogyha azt mondjuk, hogy jaj, milyen, hogy viselkedtem vele, hogyan nem, hanem azt mondanánk, hogy, és ő is, hogy bocsánatot kérek mindenkitől, a Teremtőtől is, és mindenki mástól is, ha valamit elkövettem, és megbocsátok mindenkinek, aki ellenem bármit elkövetett, és beleértve magamat is, a saját viselkedésemet is megbocsátom, és kérem a Teremtőt is, hogy bocsásson meg nekem is, és másoknak is. És ez a legtöbb, amit tehetünk, hogy bocsánatot kérünk, bűnbocsánatot kérünk. Nagyon jó kifejezi ez a dolog, ez a magyar kifejezés, vagy magyarul ez a kifejezés, hogy bűnbocsánat. Épp erről beszélgettem valakivel, hogy vannak emberek, akik nem értik, hogy miért kéne bűnbocsánatot kérni. Az én véleményem szerint onnantól kezdve, hogy az Isten országát elhagyjuk, onnantól kezdve mindannyian bűnösök vagyunk, mert azért kényszerültünk elhagyni, tehát, mint Ádám és Éva bűnbeesése óta, amióta emberek vagyunk, azóta ott van az eredendő bűn, és ez a dolgunk, hogy ezt
meghaladjuk, és ezt letudjuk, és ennek a következményét éljük nap mint nap, és szinte senki nincsen, aki azt mondhatná, hogy hát én bűntelen vagyok, és ezért van helye a bűnbocsánatnak az én értelmezésem szerint, és ezért az egyik ima, az egyik kérés a Teremtő felé, amit célszerű újra és újra elmondani, mert ez az, ami bennünket kifényesít, és a Teremtőhöz közelebb visz most is, és majd amikor már nem a földi síkon élünk, akkor is a létezésünknek abban a dimenziójában is a bocsánat és a segítségkérés, az ima fog majd segíteni. Úgyhogy én erre buzdítok mindenkit, hogy csak ennyit, hogy bocsánat a bűneinkért is, hogy megbocsátunk mi is mindenkinek, és kérjük a Teremtőt is erre, és ennyi kell, és a többi az minden, hogy ki, mi, hogyan, az már mellékes, hogy mit követett el a mi vélelmünk szerint, az már nem számít ebből a szempontból. Na, akkor megnézzük azt, hogy egyébként, ha beszélne ez a szeretett ember, hát igen, valamilyen szempontból biztos, hiszen láthatjuk itt azért ennek a nyomait. Szóval, ha beszélne ez a szeretett ember, akkor mit mondana? Úgyhogy az első kártyát nézzük. Az első kártya szerint azt mondja, hogy elfutni és csendben lenni az a legkönnyebb a számomra. Vagyis, hogy lehetséges, hogy ő így a nagy önfelismerés időszakában rájött arra, hogy gyakran megfutamodott a szituációkban a problémák elől, és gyakran választotta ezt, hogy így súlynyogott, így nem vállalta fel a felelősséget, és most olyan, mintha erre kezdene ráébredni, hogy ez volt a könnyű a számára, és azért csinálta ezt. Sokkal könnyebb volt, mint odaállni valaki elé, és azt mondani, hogy bocsánat, én hibáztam, vagy én tettem ezt, és lehet, hogy ez nem volt jó, vagy lehet, hogy ezzel fájdalmat okoztam neked, és ha így tettem, akkor elnézést kérek. Őszintén és szívből, de ezt ő nem tette meg, hanem ehelyett elfutott, úgyhogy felismeri, és erről beszélne. És ez nagyon-nagyon jó dolog. A második kártya szerint azt mondaná, hogy ez az a lépés, amit nekem egyedül kell megtennem. Tökéletesen összhangban van ezzel, amit itt látunk, tehát, hogy amikor az igazság, az isteni igazság előlép, vagy elővesz bennünket, sorra kerülünk az isteni igazságosztásnál, akkor ott bizony senki nem lehet velünk, és senki nem vállalhatja át a felelősségünket. Hasonlóan életünk végén, amikor az isteni ítélőszék előtt leszünk, ott is csak egyedül mi fogunk állni, és nem lesz ott senki, aki bátorítana. Egy nagyon szép idézet volt annak idején a Mennyei Királyságban, amikor a Jeruzsálem királya mondta a Baliánnak, hogy a lelkünkért mi magunk felelünk egyedül, és az senki más nem háríthatjuk a felelősséget rá. Amikor ugye megérkezett Balián a Jeruzsálembe, akkor mondta ezt neki a zsidó királya, és amikor ugye meg kellett volna védeni Jeruzsálemet a keresztes hadaknak, a muszlimoktól, akkor pedig már pont arra kérte, hogy árulja el a becsületét. Szóval, hogy ez is arra utalt, ott az a jelenet is, meg ez a kártya is, hogy ez az a lépés, amit csak egyedül tehetünk meg, hogy a lelkünkért
mi felelünk egyedül, és az csak mi tehetjük jobbá és szebbé, és senki, de senki nem alkalmas rá, és senki, de senki nem adhat nekünk felmentést, és nem fog odaállni bizonygatni, hogy de mi milyen jók voltunk, meg hogy olyan milyen szépeket csináltunk. Nem. Ezt ő is belátta, és ő is látja már. Nagyon-nagyon jó összhangban van ez itt, amit elmondtam azzal. És itt a harmadik lap meg arról beszél, hogy még nincs elég akarateleje ahhoz, hogy bármit is tegyen, még nincs kész arra, amit tennie kellene. Hát hiszen látszik, hogy ő még az álmatlan éjszakáknál tart, de az, hogy már felismeri, az egy hatalmas dolog tőle, és hálás vagyok, hogy ezt az üzenetet átadhatom nektek, mert most itt olyan nagyon mély üzenetek jöttek itt az írásosból is, meg a többéből is, hogy nagyon remélem, hogy ez számotokra hasznos, és időben jön ahhoz, hogy lássátok. Annyira látom itt innen ebből, ahol ülök most, itt ezt a szivárványnak a csíkját, és az, hogy a nap hogy világítja meg, mint egy koronárként ennek az angyalszerű lénynek, tehát hogy így bízzunk abban, hogy a Teremtő fénye ránk világít, és jó lesz minden. És ezt tulajdonképpen ezt mondaná el ez a személy, ha valamit mondana, hogy bízzunk a jóban, és bízzunk a szépben, és ő neki keresztül kell menni ezen a kálvárián, de mi is mindannyiunknak a magunk kálváriáját meg kell járnia, és örülök, hogy ezt megtehettem, és most elmondhattam. Köszönöm, hogyha itt vagytok, és köszönöm, hogyha megkerestek, és ez ügyben, vagy bármilyen más ügyben a konzultációt kértek tőlem, ahol élőben beszélhetünk egymással, a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Köszönöm, ha kommentben írjátok meg a véleményeteket, ezt, hogy ti hogyan élitek meg, amiről most itt beszéltem, hogy mennyire tudtok ti ilyen módon a Teremtő felé fordulni. Ezt is köszönöm, ha megírjátok, köszönöm a lájkot és a feliratkozást, hogy ezzel támogassátok a csatornát és az energetikai egyensúlyunk helyreállítását. Látjátok, kiegyenlítődés fontos mindenhol. Tehát én nem szívesen várom meg, amíg az isteni igazságszolgáltatás kényszerít rá arra, hogy kiegyenlítődést megtörténjen nálam. Én születésem óta érzem azt, hogy én tartozom mindenkinek, valahogy állandóan ezt érzem, hogy én mindenkinek tartozom, ezért volt minden úgy, ahogy volt, és még mindig ez van, és azért is csinálom ezeket a videókat is, mert hogy mintha egyfajta tartozást fizetnék meg, viszont hogy ne halmozzam fel, ezért mondom, hogy ha az energetikai egyensúly helyre áll közöttünk, akkor az úgy nagyon jó lesz, mind nektek is, meg nekem is. Ezt is egy kommenttel, egy lájkkal tudjátok megtenni, vagy ha a kis harangra rákattintva feliratkoztok arra, hogy kapjatok értesítést a videókról, ez is egyfajta energia kiegyenlítődés. Köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!